480 forint a 95-ös benzin és a gázolaj literenkénti ára is. Nem csak itt, hanem minden töltőállomáson ennyiért kínálják az üzemanyagot. November 15-én vezette be a kormány a benzinárstoppot, az eredetileg tervezett 3 hónapot pedig a napokban újabb 3 hónappal hosszabbították meg, ami így május 15-éig érvényes. A vásárlók örülnek annak, hogy újabb negyed évig biztosan nem drágul a tankolás. Nagyon jó ötlet volt, úgyhogy mivel rengeteget autózok és hosszú utakon, most is Pestre indulok, úgyhogy hát ez is drága, de külföldi élő rokonaimat kérdezem, tehát ők nagyon padlón vannak ezektől a nyugat-európa, meg dél-európai áraktól, úgyhogy hát csak köszönettel tartozok. Bárki, aki ebben tudott segíteni a polgároknak, úgyhogy örömmel konstatáltam, hogy nem emelkedik az ár, úgyhogy reméljük, hogy ez így is fog maradni. Jó a vásárlónak, rossz az eladónak. Az árstopp meghosszabbítása érzékenyen érinti a benzinkutakat. Közülük is elsősorban a kisebb, magántulajdonú vállalkozások kerülnek egyre inkább bajba. A Nyírpazony határában lévő töltőállomás tulajdonosa azt mondta, ma már drágában szerzik be az üzemanyagot, mint amennyiért eladják, így gyakorlatilag minden napot veszteséggel zárnak. Sajnos mindenféle változtatás nélkül megy tovább újbóli 3 hónapra ez az árstopp, és elég kilátástalan a helyzet. Egyelőre szó sincs arról, hogy valamiféle segítséget akár kormányzati oldalról, akár nagykereskedelmi árba kapnánk, valami kompenzációt. Tehát, hogy hogyan fogjuk átvészelni a következő 3 hónapot, az egy nagyon jó kérdés. A tulajdonos hozzátette, a hónapok óta veszteségeket termelő benzinkutakat a felső árhatár emelésével vagy áfa csökkentéssel lehetne megmenteni. Ahhoz ugyanis, hogy a kiskereskedők profittal működjenek, az üzemanyag beszerzési árának 40-50 forinttal kellene alacsonyabbnak lennie az eladási árnál. A jelenlegi viszonyokat azonban a nagykereskedők határozzák meg. Hogyha a háttérbe emelkedik az olajára, már pedig emelkedik, most jelenleg 95 dollár körül mozog a egy hordó olaj ára, amit egyébként elemzők jósolnak, és én hiszek nekik, hogy ez ilyen 130-140 dollár lesz itt a nyár elejére, akkor ez jelenlegi árfolyamon ez 6 és 700 forint körüli üzemanyag árat jelentene. És a nagykereskedő a háttérben nekünk úgy értékesíti ezt tovább, hogy ő ezt követi ezt a folyamatot, ezt a piaci folyamatot, mi pedig nem követhetjük. És itt óriási veszteség fog ezáltal keletkezni, amit nem fogunk bírni egyszerűen. Arra már az állam is felkészült, hogy sok vállalkozó kényszerül ideiglenesen szüneteltetni tevékenységét. A NAV oldalán már megjelent egy tájékoztató arról, hogy mit kell tennie annak a benzinkútnak, amelyik üzemszünetre akar menni. Ezt 24 órával korábban jeleznie kell a hivatal felé a vállalkozásnak. A szerdai kormányinfón pedig bejelentették, hogy a MOL veheti át a bezáró benzinkutak működtetését.